Március 15-e környékén megszokhattuk azt, hogy a tüzércsapat sokkal többet hallott magáról, hiszen a forradalom és szabadságharc jelképei, az egyenruhák, azok nagyon régóta megtalálhatók a tulajdonukban, de ez a kiállítás jóval többről szól, legalábbis nekem, hiszen ha belépünk ide az első tárlóba, akkor egyfajta történelmi utazás, amin végig lehet menni. Honnét kezdődik ez az út? Az út az a katonai hagyományőrzéstől, ez nem csak magát a 48-49-es szabadságharcot, hanem jóval korábbra megyünk vissza. Mondhatnánk azt, hogy a lovakkor 1200-as évek vége. Ha megnézzük a sodronyinget, bár én lehet, hogy ezt nem jól mondom, mellette egy zászló is van. Miért pont ez a zászló került oda? Lényegében dabas színei, a víz és a zöld országa volt. Akkor egy eléggé ingoványos terület volt. És ezt jelképezi a zászló? A zászlót a kék szín a víz, a zöld pedig ugye az erdőség, ez az ingoványos erdő, azaz a mocsári tölgy. Az 1200-as évek után pár száz év és a reneszánszát elérkezünk a 14-15. Századba. Mennyit változott ez alatt az idő alatt, 200-300 év alatt, ami az emberi léptéket nézve nem túl nagy idő, mennyit változott a katonai élet, a katonai viselet? Magyarországon belül nagyon keveset. Lényegében a fegyverzet és a páncélzat több száz évig majd, hogy nem ugyanazok volt. Hogyan lehet ezt nyomon követni? Maradtak meg abból a korból darabok? Darabok és leírások, tehát ugyanúgy képek, festmények, vagy éppenséggel külföldi, hogy mondjam, akik keresztül járják az országot, tehát úgy az régi nevén mondva hírnökök, akiknek a leírásából tudjuk követni azt, hogy annak idején a ruházat és a fegyverzet hogy nézett ki. Az 1200-as és az 1400-as, 1500-as években mi volt a jellemző a magyar viseletre? Magyar viseletre a könnyű páncélzat. A magyar soha nem szerette a kimondott páncélt, inkább a könnyű páncélzat, a sodronyink. Ha már a sodronyinknél tartunk, ma a hagyományőrök saját maguknak készítik el ezeket. Régen volt olyan iparág, voltak olyan kézművesek, akik erre szakosodtak? Igen, kimondottan fegyverkovácsok csinálták, mivel a sodronyinget, vagyis a láncinget, mint a láncot szemenként rakták össze, és három pici kis szegecselték össze. Külön minden darabot kikovácsolni, lukat ütni rajta, és összeszegecselni. Megnézzük, ugye itt egy ágyú is található, ezt hova, melyik korba lehet elhelyezni? A reneszánszkor, ez az ágyú Hunyadi János, nándorfehérvári ütközeténél, ennek a teljes eredetije ott részt vett, mint tábori három fontos ágyú. Milyen haderővel rendelkezett annak idején Magyarország? Ugye a gyerekek, hogyha picit visszapörgetik az emlékeiket, azt mondhatják, hogy a törökök rengeteg ágyúval jöttek, rendszerint jóval nagyobb túlerővel rendelkeztek. Valóban így van ez? Tehát ahogy mi a regényekben ezt olvastuk? Sajnos igen, ez így volt. Aki akkor ezt a helyzetet, azt mondom, hogy átlátta és fel tudta mérni, ez maga Hunyadi volt. Hú László ezért az egész horvát, azaz a délvidéket és a horvát területeket adományozta neki azzal a céllal, hogy a saját földjét úgyis meg fogja védeni, és később horvát bánná nevezte ki. Elég nagy az utazás, hiszen 200-300 évben itt a terem sarkai között. Mennyiben más ez a kor, hiszen ha a fegyverzetet nézzük az embernek, mintha olyvá tűnne, hogy megállt az idő. Fegyverzetben igen, mert körülbelül az a szabja, amelyik az oldalamon van, ez a török kort átölelte egészen 1600-as évek végéig. Tehát majdhogy nem elérte Mária Teréziát. Az a kevés 50 év Teréziáig. A fegyverzeten kívül a ruházatban is megállt az idő, vagy azért ott történt már változás? Nem, a ruhában történt változás, mert a sarokban még a reneszánsz látható, addig rajtam egy törökkori köntös látható. Magyar, de törökkori, hát ez a 1500-1600-as évek. Volt-e védelmi szerepe ezeknek a ruháknak? A ruháknak egyetlen egy védelmi szerepe volt, ez az úgynevezett szövetöv, ami szúrás és vágás ellen, ez 6,5-8 méter hosszúságba tekerte minden katona magára.
Ennyi volt a könnyű páncélzata, a magyar ezen kívül a végvári időkben csak esetleg a fején sodronyi, fejsodront vagy acélsisakot, de azon kívül páncélzatot nem viselt. Mi volt még a felszerelése mondjuk a törökkori katonának, vagy ugye onnan csak talán 100-150 évet utazunk, és akkor elérkezünk a 17. század végére, 18. század elejére? Tudnám mutatni. Ez egy páncéltörő csőr, mert ugye az ellenség vagy volt páncélba, vagy nem, de fejét biztos, hogy szakította. A nevét a csőrről kapta, mert tényleg csőr alakú. Páncél horpasztása és a szakítása. Ezek mind abból a korból. Hasonlások csak. Csatabárdok, egykezesek, kétkezesek, ezeket mind használták a török időben. Az 1600-as években akkor is beszélhetünk menetfelszerelésről? Igen, beszélhetünk, mert minden fegyverét, minden felszerelését a katona maga vitt. Tehát a lándzsáját, esetleg ugye ez egy hosszú szálfegyver, 2,5-3 méterig, vagy a kis kelevészt, ez a 1,5-2 méteres kis lándzsa végű, vitte magával a csatabárgyát, vagy éppenséggel a kardját, kenyeres zsákját, a tarisznyáját, a tőrét, az ivókupáját, ez mind egyedül magának kellett erről gondoskodni. Fiataloknak lehet, hogy eszébe jut egy régi sorozat, amit mostanában vetítettek, a Tenkes kapitánya, amikor is hol az egyik csapat, hol a másik csapat betévedt egy-egy faluba, és amit talált, vitt magával. Erről a korról mit lehet elmesélni? Ugye a fegyverek szinte ugyanazok maradtak, ruhák változtak. Mi okozta, vagy mi hozta a változást? A fegyverekben, vagy a ruhákban a változást azt hozta, hogy ugye ha betört az ellenség, például mondjuk azt, hogy az osztrák idejött. Teljesen más volt a ruházata, még a miénké, több száz éven keresztül egy és ugyanaz. De próbáltunk újítani, próbáltuk az újat, tehát követtük őket. Ebben a pillanatban megtörtént a változás. Ha a magyar hagyományokat nézzük, hadtörténeti hagyományokat a viseletben, melyik kor a legdíszesebb? A legdíszesebb a török kor, a bocskai kora. Miben más, mint a többi? Hát, ha azt akarom nézni, hogy ekkor a férfiak, mint a reneszánsz korban, egy kicsit szebb és, hogy mondjam, bővebben díszített ruhába jártak, mint a hölgyek. Ha megnézzük, bár ugye arról beszéltünk, hogy ez törökkori ruha, mik azok a díszítő elemek, amik mondjuk egy bocskai egyenruhánál megjelennek? A zsinór. Ez azóta van, azért is mondják azt, hogy a bocskai ruha, mert a zsinór megjelent. Azelőtt zsinór nem létezett, és minél több zsinór volt, az azt jelentette, annál gazdagabb a ruha gazdája. Ez mivel egyszerű kis szerény zsinórzató, tehát ez egy egyszerű kis katona, akit török előtt áll. Akkor szerintem nézzük meg a következő termet. A helyhez is nagyon kötődik 48-49, mivel Kossuth édesapja egy jó darabig itt élt. Ha megnézzük ezeket az egyenruhákat, bár mi már nagyon sokat beszélgettünk róla, mi alapján lehet ezeket rekonstruálni? Rekonstruálni, vannak eredeti ruhák a Hadtörténeti Múzeumban, ezeket szoktuk megnézni, és teljesen korhűen mi megcsináljuk. Ugye maga a tüzércsapat elindult egy bizonyos létszámmal, de aki azért figyeli a fejlődését, láthatja, hogy egyre több fiatal az, aki csatlakozik a tüzércsapathoz. Mi a hívószó? Biztos, hogy nagyon sokat beszélnek erről a gyerekekkel. Nem csak, hogy mi beszélünk a gyerekekkel, hanem egyik gyermek a másikkal. Tetszik nekik, jöjjön el, próbálja ki, és köztük marad. Milyen feladatokat lehet a gyerekeknek adni? Legelőször a dobolás. Mert minél fiatalabb, fiatal korban, az akkori 48-49-es szabadságharcban a 12-13-14 éves gyerekek a dobolást végezték. Milyen feladatai lehetnek még, hiszen ahhoz, hogy valaki egyenruhát töltsön, azért valamit teljesíteni is kell? Hírnöki szerepet tudott akkori tájba betölteni, tehát azt jelenti, hogy a vidéken élő gyermekek legtöbbsége értett a lóhoz. Megkapta az egyenruháját, tudták azt, hogy melyik hadtesthez hova tartozik, és éppenséggel parancs átvitelét, ami ugye írott volt, levelet, üzenetet el tudta juttatni. Ehhez nem egy edzett katonát kellett küldeni, hanem ezt egy fiú is meg tudta tenni. Mennyire volt az jellemző, hogy a 48-49-es hadtestben fiatal gyerekek legyenek? Tehát vannak létszámadatok arról, hogy hányan vettek részt a forradalom idején?
Nem tudni, mert nagyon sok gyermek hazudott életkoráról, és megmondva őszintén, aki 13-14 éves volt, 16-17 évesnek hazudta magát, és beállt a seregbe. Ha én azt mondtam, hogy jóval színesebbek, jóval díszesebbek ezek a ruhák, a történelmi korokat azért őrzik, hiszen zsinórokat lehet itt látni, más színeket lehet látni, szóval hogyan fejlődik az egyenruha az évszázadok során? Hát az évszázadok során nem csak saját országon belül, hanem külországból is lelesett minta után, ugye ugyanúgy bármelyik hadsereg, például most az osztrák hadsereg, ből átalakult magyar honvédsereg. Ha azt nézzük, ugyanabból az alapanyagból mégis egy gyönyörű szép egyenruhát alkotott. A frakkot elvágta, leszette a gombot, és helyette piros zsinort, vagy éppenséggel zöldet, fehéret, vagy szürkét rakott fel helyette. A zsinórról, ugye, ha jól emlékszem, a bocskai egyenruha környékén beszéltünk. Ez a történelmi hagyomány jelenik meg a 48-as egyenruhákon? Pontosan, ez jelenik meg rajta, igen. Ha emlékezetem nem csal, akkor a katonák a fejükön is hordanak sapkát, bár én ezt pontosan nem tudom, hogy hogyan hívják, de mindenféleképpen van rajtuk fejfedő. Óriási változás szerintem a 48-49-es katonai egyenruhánál talán ebben szembetűnő. Igen, hát sapka helyett sipkának nevezték a tábori sapkát, azon kívül csákó volt a katonának. Voltak-e védelmi funkciói ezeknek az egyenruháknak? Az egyenruháknak igen, mivel a csákó sárga réz húzalos merevítést kapott, ezáltal a kardvágást úgy, ahogy de ki tudta védeni. A zsinórzat pedig minél több, a huszárnak, hogyha azt nézzük, ugye minél több fémszálas a zsinórzat, ez lényegében páncélzatnak is megfelelt. Mindkét karja és a két mellrész nagyon-nagyon sűrűn tele fémszálas zsinórzattal, amely több kardvágást is kibírt. Ez egy picit hasonló, mint a 13. század elején a sodronyink? Több, mint valószínű, nem is csak, hogy hasonlít, hanem igencsak azon az elven működik. A fémszál köztudott, hogy azért, ha fémet ér, nem enged vágni. Beszéltünk arról, hogy a menetfelszerelés az azt jelenti, hogy egy katonánál, amit magánál kell hordania, hogyan változik 48-49 idején az előző időszakhoz képest? Előző időszakhoz képest annyit változik, hogy a lándzsa átmegy elöltöltős puskával, annak a felszerelését külön hordani kellett, azaz a tölténytáskát, hordani kellett neki a gyalogsági kardját, hordani kellett neki a szuronyát, hordani kellett neki a hátiborjóját. Ez azért hátiborjú, mert borjú bőrből készült, és háti bőrödnek kezdték előbb csúfolni, az nem tetszett nekik, és így lett hátiborjú. Nagyon fontos dolog az, hogy a katona, hogyha menetel, akkor megfelelő lábbelé legyen a lábán. Sőt, korábban is már visszamehetünk Mária Terézia korára, fatalpú bakancsot használt a baka, vagyis az a szerencsétlen gyalogos katona, akit előbb talpasnak hívtak, mivel ugye gyalog járt talpon, később gyalogos bakának hívták, fatalpú bakancs és egy kaptafára készült, ami azt jelenti, hogy egyforma volt. Nem volt jobblábas, ballábas, hanem minden este átcserélte a cipőjét. Amit aznap a jobblábán volt, az másnap reggel a ballábára vette fel. Azelőtt nem volt kenyerőzsák, tarsolya volt mindenkinek, de a egynapi hidegélelmet, a hátúborjút akkor nem vitte magával, de a kenyerőzsákba az egynapi hidegélelmet megkapta. Mi tartozott ebbe? Akkori jó szokás szerint, talán még ma is, gondolom az idősebbek fölének jól fog csengeni, száraz kolbász, vörös hagyma, kenyér, ahhoz való ugye hát egy valamire való bicska, amivel el tudja vágni, szalonna vagy egyéb olyan füstölt áru, ami akkor tájt ugye nem volt szabad, hogy valami roblandót vigyen magával a katona. És gyümölcs. Gyümölcs, fölkaptam a fejemet. Milyen gyümölcsöt vihetett magával a katona, hiszen ha arról beszélünk, hogy valami nem romlandó, a gyümölcs azért az. Hát ha azt nézzük, ugye az alma több napig eláll. Tehát ez biztos, hogy egy-két szem almának lenni kellett, és nyers krumplinak. Miért? Keményítő hatása miatt, vagyis a tartalma miatt, mert még ezt a katona rágta, addig elfoglalta magát, és odafigyelt minden olyan dologra,
mintha azt nézzük, a második világháború az amerikai katonák kaptak csokoládét, a magyar vakák krumplit kaptak. 48-49 szabadságharc idején. Beszéltünk magáról az egyenruha változásáról, de harcászati szempontból jelentette ugrást ez az időszak, hiszen mondtuk, hogy azért nagyon sokáig szinte ugyanazokkal az eszközökkel vívták a harcaikat a magyar vitézek. Igen, jelentett, itt megjelent az egységes fegyverzet. Tehát a gyalogosoknak egyforma szabályos kardjuk volt, egyforma elöltöltős puska, és egyforma ruházatban voltak. Ami a középkorra nem jellemző, mert tarka volt, hogy úgy mondjam, mint egy szépállású kakas, amelyiknek a farkától kezdve a fejéig vissza, a búvjáig mindenféle színű volt a tolla. Itt nem. Egységesen csapattestek fehér, piros, zöld vagy barna egyenruhát viseltek, és így tudták megkülönböztetni, hogy melyik ember melyik ezredhez tartozik. Itt a történelem valahogy közelebb hozza egymáshoz a szemben álló feleket, hiszen míg a sarokban a magyar honvédek egyenruhái láthatók, addig a másik sarokban pedig az osztrákoké. Itt mire hívja fel a figyelmet, amikor a gyerekek ide jönnek? Mi a legszembetűnőbb különbség a kettő között? Hát az, hogy meg kell mutatni az ellenséget is, nem csak magunkat. Tudni kell azt, hogy az ellenség akkor hogy nézett ki. Mi a barna Attilánkat megmutassuk, akkor meg tudjuk mutatni azt is, hogy az akkori osztrák tiszt maradt továbbra is fehér egyenruhába, és ugyanúgy barna felsőbe a tüzér. Nagyon sokszor egy-egy egyenruha színének a megválasztásánál arra is figyelnek, hogy rejtőzködő legyen. A fehér számomra egyáltalán nem egy rejtőzködő szín. Miért ragaszkodtak ehhez az osztrákok? Mai napig nem tudom, de annyit tudunk erről, hogy egyedül az osztrákok őrizték meg a fehér színt több száz éven keresztül, mert azt mondták, hogy virtus az, hogyha látszik valakin a sebesülés. Tehát fehér ruhán egyből kimutatkozott. Még a franciák kékben, az angolok vörösben, a németek acélszürke színben masíroztak, addig a magyar baka, aki az osztrák seregbe volt besorozva, fehér egyenruhában. De hogyha megnézzük, azért a barna szín is megjelenik. Mennyire volt tudatos ez a választás? Erről van valami ismeret? A barna szín az osztrák tüzérségből jelenik meg. Egy osztrák tüzér frakkot szabtak át magyar Attilává. Gombozat eltűnt, és helyette zsinórzat került fel. 48-49-ben még barna volt az egyenruha, hogyha megnézzük, akkor ezeknél az uralkodó szint inkább a zöld lesz. Miért a változás? Hát nem tudom, ezt inkább az angolokat kellene megkérdezni, mert először ők váltottak keki színre, és ugye hát olyan az emberiség, hogyha látom a másiknak az milyen szép, akkor én is olyan takarok, így egész Európában kivéve a német hadsereget, aki továbbra is az acélszürkét megtartotta a mai napig, viszont az összes többi európai hadsereg a keki színt választotta. Az az egyenruha, amit itt látunk a szélén, azt honnan származik? Második világháborús tüzértiszti egyenruha, Keszthelyen készítették, teljes korhű az egyenruha. Ugye megint csak arról beszélünk, hogy különböző hadtestek, ezek szerint különböző egyenruhát viseltek? Az egyenruhák különböztek, hogyha színre egyezett is, de teljesen más volt egy magyar egyenruha, és teljesen más volt egy olasz, román vagy egy angol egyenruha. Ha valaki ránézett egy katonára, meg tudta mondani, hogy milyen fegyvernemnél szolgál? Meg. A parolin színéről. Azonnal meg lehetett látni. Milyen színűek voltak, és melyik mit jelentett? Hát a tüzérségé az piros szín, a kék szín huszárság, lovasság, a zöld pedig a gyalogsági volt állandóan, még a fekete aknász és műszaki alakulat. Az azt jelenti hídépítők, tehát utászok és egyéb utánpótlás szállító egységek. Mi a legpozitívabb visszajelzés, vagy a legkedvesebb visszajelzés a kiállítás idejéről? Kiállítás idejéről az, hogy a gyermek megnézi délelőtt és délután hozza a szülőt. Ez nekem, megmondom őszintén, jobban tetszik, mint bármi más. Magtelevízió. Önökért vagyunk.